worship through human sacrifice also. Az emberi áldozatok által van imádva. In some places at his altars, És néhány helyen az oltáron women were forced to be prostitutes for this God. az asszonyok rá voltak erőltetve, hogy prostituáltak legyenek ennek az Istennek. And Israel was okay with that. És Izrael ezzel rendben volt. But if we draw a parallel to the church today, De hogyha az egyházat megnézzük, they too were stuck between two opinions. ők is kettő vélemény között vannak. And we must make a choice. És egy döntést kell hoznunk. Why doesn't the fire of God fall? Az Istennek a tüze miért nem esik le? A choice has not been made. Mert nem lett még hozva döntés. The fire falls after a choice is made. A tűz akkor esik le, hogyha döntést hozol. Elijah is the first to make the choice. Illés volt az, aki meghozta az első döntést. Before the fire of God falls upon our lives to a next level, Mielőtt Istennek a tűz az életünkre esne a következő szintre, you too will have to make a choice. neked is egy döntést kell hoznod. Either is 100% for God, Vagy 100%-ig vagy oda Istennek, so the fire can fall. hogy a tűz rád tudjon esni. It cannot be 50-50 God in the world. Nem lehet 50-50 a világban is és Istenben is. It's everything with God or nothing. Minden Istennel vagy semmi egyáltalán. Halleluja. When Elijah says, how long have you been torn between these two ideas? Amikor Illés azt mondja, hogy meddig gondolkodott még két véleményen, The people doesn't even answer him a word. az emberek nem is válaszoltak neki egy szót sem. They were guilty Bűnösök voltak. in holding hands with Baal and God at the same time. Ugyanabban az időben Baálnak és Istennek a kezét fogták. Baal implies the term Lord. A Baál úrra utal. Here's the analogy. Itt van egy analógia. Only Jesus can be Lord of your life. Csak is Jézus lehet ura az életednek. Your job cannot be Lord of your life. A te munkád nem lehet az ura az életednek. If your job is Lord of your life, Hogyha a munkád például az urad az életednek, it's a Baal. akkor az egy Baál. Only Jesus can be Lord of your life. Csak is Jézus lehet az ura az életednek. Your family cannot be Lord of your life. A családod sem lehet ura az életednek. If your family is Lord of your life, Hogyha a családod az életednek ura, Baal, akkor az Baál. a different Lord. Egy másik fajta úr. My God. This is what is implied. Erre utal. You have another Lord that is not Jehovah. Van egy másik urad, ami nem Jehova. You say Jehovah is Lord, but you have this thing. Azt mondod, hogy Jehova te urad, de ott van neked ez a kis dolog. And you know what happens when you have two opinions? És tudod, amikor két vélemény között vagy? The altar breaks down. Az oltár letörik. Show me a Christian that has two opinions. Mutass nekem olyan keresztényt, akinek két véleménye van. Show me a Christian that has two lords. Akinek két ura van. I show you an altar that's broken down. Megmutatok neked egy oltárt, ami le van törve. Are you hearing what I'm saying? Hallod, amit mondok? Now what we must understand in this story Meg kell értenünk ebben a történetben, is how it parallels today. hogy ma hogyan áll egyenesben ezzel. So the first thing we must understand Az első dolgot, amit meg kell értenünk, is what does it mean, this word altar? mit jelent az a szó, hogy oltár. Altar. Oltár. We've read it in the Bible. Bibliában olvastunk róla. But what does it mean, this term altar? De mit jelent az a szó, hogy oltár? Did you know Tudtad-e, that your Bible says hogy a te Bibliád azt mondja, the altar in the Bible represents four things? 4 dolgot jelent az oltár a Bibliában. That's why the altars have four horns. Ezért van az oltárnak 4 szarva. They represent four things. 4 dolgot jelképez. In Genesis 22, verse 1 all the way to 9, Az 1 Mózes 22-ben egészen 1-től the altar is a place of sacrifice. az oltár az áldozatnak az oltára. That's pretty basic. Say with me, sacrifice. Mondod, hogy áldozat. We know that. Tudjuk ezt. Lift up your hand if you knew the altar is a place of sacrifice. Emeld fel a kezed, hogyha tudod. But in Exodus 20:24,
De a 2 Mózes 20:24-ben The altar is a place of incense. az oltár a füstölgésnek oltára. There's an altar of incense, Van a füstölgésnek oltára, which represents prayer. ami imát jelképez. The altar in the Bible represents sacrifice, Áldozatot jelent az oltár, but altars represent prayer. de imát is jelképezi. The third thing it represents, A harmadik jelképe, it's found in 2 Chronicle 32:12. 2 Krónika 32:12. The altar is a place of worship. Oltár az imádatnak a helye. A place of worship. Az imádatnak a helye. And in Acts 17 verse 23, Az Abcsel 17:23-ban. an altar Egy oltár is a place of devotion. az odaadásnak a helye. This is why the scripture says that as Paul passed in Acts 17, Azért mondja Pál apostol 17-ben. he spoke to the people and said, I beheld your devotions. Szóval láttam a te odaadásotokat. The altar is a place of devotion. Az odaadásnak a helye az oltár. Therefore, Ezért the altar deals with your devotion to God. a te odaadásoddal foglalkozik Isten felé. The altar deals with your worship of God. Az Isten felé való imádatoddal foglalkozik. The altar deals with your prayer to God. A te imáddal foglalkozik az oltár. The altar deals with sacrifice. És az oltár az áldozattal foglalkozik. So what fell down in Israel, Ami leesett Izraelben, what was broken down, ami le lett törve, was their worship of God, az Istennek az imádata, was their prayer life. az ima életed, They had a fake sacrifice. hamis áldozatuk volt, And they lost their devotion. és elvesztették az odaadásokat. That's what happens when you lose the altar. Ez történik, amikor az oltárt elveszted. So how does Baal enthrone himself in your life? Hogyan adja oda magát Bál az életedben? When you allowed your prayer life to be destroyed. Amikor azt hagyod, hogy az ima életed el legyen pusztítva. When you allowed your worship to be destroyed. Vagy az imádat, hogy el legyen pusztítva. When you allowed your devotion to be tear down. Amikor hagyod, hogy az odaadásod el legyen pusztítva. When the sacrifice doesn't point to Jesus anymore. Amikor az áldozat már nem Jézusra mutat többet. And when this gets tear down, És amikor ez lerombolódik, Jezebel is enthroned. Jezebel is enthroned. akkor Jézabel ül a trónra. So what does Elijah do before he calls down fire? Illés mit tesz, mielőtt hívja a tüzet? People want to call down fire from heaven. Emberek tüzet akarnak a mennyből. Fire in their lives. Tüzet az ő életükre. But they haven't rebuilt the altar. De nem építették újjá az oltárt. Elijah Illés began to repair the place of sacrifice for the Lord. elkezdte az Úrnak megjavítani az áldozatot. Elijah replaced and repaired the place of prayer for the Lord. És az Úrnak elkezdte újjáépíteni az imának a helyét. Elijah repaired the place of worship for the Lord. És az imádatnak a helyét az Úrnak. Elijah repaired the place of devotion for the Lord. És az odaadásnak az Úr felé. For you cannot have an altar Mert neked nem lett egy oltárod, unless these four things are in your life. addig még ez a 4 dolog nincs az életedben. These four things put together the altar. Ez a 4 dolog teszi össze az oltárt. That's why an altar has four corners. Ezért van az oltárnak 4 szeglete. It's a place of sacrifice. Az az áldozatnak a helye. It's a place of worship. Az imádatnak a helye. It's a place of prayer. Az imának a helye. And it's a place of devotion. És az odaadásnak a helye. The question would be, A kérdés az lenne, how is your devotion towards Jesus? hogyan van a te odaadásod Jézus felé? How is your prayer life towards God? Milyen a te ima életed Isten felé? How is your worship towards God? Milyen a te imádatod Isten felé? And the sacrifice, is it in place? Do you have your eyes on Jesus?
És az az áldozat, amit van, az Jézus felé mutat? If not, Hogyha nem, the altar az oltár has been teared down. le lett rombolódva. And only can be one God Csak is egy Isten lehet. and one Lord. Csak is egy Úr. Are you hearing me today? Hallasz engem ma? Let's look at the name